Sziasztok gyerekek! Tudjátok, én nem nagyon tudok eltűnni, de most megpróbálom a kedveteket. Sziasztok! Megijedtél? Hát persze, hogy megijedtél. Aztán még át kell verekednem magam a pókák között, kikerülve a nagy hímeket, és amikor végül felérek a csúcsra, felállítom a megfigyelőállomásomat, és így remekrálátásom lesz a csúcsragadozó táplálkozására. Talos több mint 5000 támadást örökített meg, melyek zsákmányai főként az éjszakai táplálkozás után visszatérő pókák volt. Sziasztok gyerekek! Sziasztok gyerekek! Szólíthatok kegyetlen mamutkaszosnak, de amúgy én kegyetlenül gyilkolom a mamutokat. Sziasztok gyerekek! Én vagyok a kegyetlen mamutkaszos. De nagyon meg fogjátok bánni, ha egyszer a ti mamutaitokat olyan meg...